az bejutott. Gyorsan, gyorsan, gyorsan. Jani, bejutott. Vigyázz! Szóval megtaláltál. Nem volt egyszerű. A barátaim és BZ párbajozói jól vannak? Nem öltem meg senkit, ha erre gondolsz. Rendben, akkor esünk urak. De miért megölni kell, áruld el miért? Amíg élsz, addig az emberiség örökké veszélyben lesz. Figyeltelek az elmúlt években, és rájöttem, hogy a világra a legnagyobb veszély éppen te jelented. Ezért párbajdozni fogunk, és amint megszállt téged Darkness, végzett veled, és ezáltal vele is. Rendben. Bebizonyítom neked, hogy erősebb vagyok Darknessnél. De áruld el, ki vagy te, Ronny? Én vagyok az Tamás. Reméltem, hogy nem így kell ismét találkozni. Lehel? Azt hittem, hogy meghaltál. Egy részen meg is halt Tamás. De ideje indulunk. Vedd a kabátod. Útközben elmesélem, hogy mi vezetett idáig. Add ezt oda Karának. Megfogja. Ígérem, hogy minden árpárbajozót megállítok, aki a világot fenyeget. Nincs semmi baj, barátom. Mindig is hős akartam lenni. A mesterem szervezem már. Te vagy a világ legjobb játékosa. Tiéd a 3 istenkártya. És most ő fog irányítani téged. Bence, jól vagy? Tamás! Bence, nézd! Harmadik istenkártyát. Obelisk, The Tormentor. Leosztja mind a 3 istenkártyát. Támadás!
Szóval, miután kiszabadultam az árnyékvilágból, hazatértem a régi házamba, ami már üresen állhatott egy ideje. Idáig világos, de miért nem kerested meg a hozzátartozóidat? Volt rá vagy 5-6 éved. Tudod, az igazság az, hogy sehogy se tudtam szabadulni az árnyékvilág emlékétől. És attól, hogy Darkness egy nap van újra visszatéred. Éppen ezért a mániámá vált, hogyha elpusztítanám az Isten kártyákat, akkor talán soha többé nem tudná átjönni Darkness a mi világunkba. Falscher Spielplatzforscher. Téged aztán nem könnyű megtalálni. Már azt hittem megtett. Jemand, der ewig gejagt wird, weiß, wie er seine Spuren verwischt. Also, was genau willst du hier? Őrzöl 3 kártyát, amit el kell, hogy pusztítsam. Die Macht dieser 3 Karten ist so unglaublich gigantisch, dass noch kein Lebewesen sie vernichten konnte. Ich persönlich habe sie verbrannt und zerrissen, aber sie haben sich immer wieder neu materialisiert. Wenn du nur deswegen so weit gereist bist, ist es besser für dich, wenn du sofort umkehrst. Allerdings möchte ich dich auch nicht enttäuschen. Als Wächter dieser 3 Karten ist es meine Pflicht, jede Herausforderung anzunehmen, die diese Karten betreffen. Számomra nincs otthon, amíg azokat a kártyákat nem élvezem. Ha nem adod őket magadtól, akkor küzdjünk meg értük. Gut, so möge es geschehen. Ich werde dir beweisen, dass ich der wahre Beschützer der ägyptischen Götterkarten bin. Én kezdem. Akkor kezdek is. Először is aktiválom a quick launch-ot. Vagyis idézhetek a paklinkból egy rocketsárkányt, én pedig autórocketsárkányt választom. Ezután aktiválom a One for One, vagyis kidobok a temetőbe egy lávábalbot, és kijátszok egy 1-es szintű szörnyetátot a paklinkból. Én pedig Anesthesia-t választom. Ezután kijátszom Debris Dragot, és képességével visszaveszem a temetőből Glowman-ot. Szinkroidézés! Elküldöm a temetőbe a 4-es szintű tuner Debris Dragot, és hozzá a nem tuner Autorocket Dragot, és megidézem a 7-es szintű Clearwing Dragot. De még nem fejeztem be! Az 1-es szintű Glowman-ot és a 7-es szintű Clearwing Dragon tovább szintézem, és megidézem a 8-as szintű Crystalwing Dragon. Jöhetsz. Schön, und los geht's.
Ich aktiviere den Topf der Begierden. Indem ich die obersten 10 Karten meines Decks aus dem Spiel entferne, kann ich 2 neue Karten ziehen. Als nächstes aktiviere ich Nachbarsgras ist grüner. Jetzt muss ich so lange Karten von meinem Deck auf den Friedhof schicken, bis ich genauso viele Karten in meinem Deck besitze wie du. Dann aktiviere ich die Melodie des erwachenden Drachen. Indem ich Orgott den Unbarmherzigen abwerfe, kann ich gleich 2 Exemplare von dem dunkelsten Diabolos direkt von meinem Deck auf die Hand holen. Dadurch kann ich nun den Zahlungnahme aktivieren. Indem ich meinen dunkelsten Diabolos auf den Friedhof abwerfe, kann ich 2 weitere Karten ziehen. Felőlem az egész paklidat nyilletetett, egyik sem veszik el a versenyt az én szimfóságnak. Etwas Geduld, mein Freund. Eine gute Strategie. Benötigt ihre Zeit. Und jetzt beschwöre ich Sanga. Aber das war nur ein kurzer Besuch. Denn ich biete ihn als Tribut an, um Monstertor zu aktivieren. Das bedeutet, indem ich Sanga als Tribut anbiete, kann ich jetzt Karten von meinem Deck aufdecken, bis ich eine Monsterkarte ziehe. Und wenn ich eine Monsterkarte ziehe, kann ich sie sofort als Spezialbeschwörung beschwören. Perfekt. Ich werfe 3 Zauber- und Fallkarten ab, um diese hier zu beschwören. Mein unglaublich mächtigen Wächterengel Joa. Und da Sangan als Tribut angeboten wurde, aktiviert sich nun der Effekt von Dunkelster Diabolos aus meinem Friedhof. Állj! Aktiválom Krisztálin képességét, megállom a Diabolos effektjét, nem jön vissza a Grénből. Ha, aber nicht Sangans. Durch seine Fähigkeit erhalte ich Weiße Magierin Picoro von meinem Deck auf die Hand. Aber das war noch nicht alles, denn jetzt aktiviere ich Wiedergeburt. Erscheine, Orgott der Unbarmherzige. Und warte, bis du seine Fähigkeit gesehen hast. Jetzt kann ich einmal pro Spielzug durch seinen Effekt 3 Würfel werfen. Und je nachdem, was ich werfe, kann ich seinen Effekt aktivieren. Also los. Sehr gut. 5, 3 und nochmal 3. Das bedeutet, Orgotts Angriffspunkte steigen auf 1100. Und durch seinen Effekt, weil ich zweimal eine 3 geworfen habe, kann ich noch 2 neue Karten ziehen. Zeit zum Angriff. Orgott, eliminiere Annes Raketendrachen. Anesznak egy pillanat elpusztult, de a Sufiszkor miatt mutatott egy lapot. A Faktor. Zum Abschluss lege ich noch 3 Karten verdeckt ab. Und das war's fürs Erste. Anesznak egy pillanat elpusztult, de ezért a körül végén mutatott egy másik raketserket a Faktorból, ami pedig Magnarok raketserket. Húzok! Aktiválom a kezembe került lapot. Skip drop. Vagyis, hogy elpusztítok egy Magnarok sárkányt, akkor húzhatok helyette a Faktorból 2 lapot. A Sufiszkor miatt húzhatok egy harmadik lapot is. Mezőlapot aktiválok. Boost Sektor Launch. Augenblick, ich kette meine Falle an. Mehrfache Zerstörung. Das bedeutet, jetzt legen wir beide unser gesamtes Blatt unter unser Deck zurück und im Ausgleich dürfen wir 5 neue Karten ziehen. Nun gut, das kostet mich 300 Punkte pro Karte. Dafür weißt du jetzt aber nicht mehr, was ich auf der Hand halte. De a trükkjeid csak az időt húzzák. Aktiválom a mezőlapom képességét. A Boot Sector Launch miatt a temetőből idézhetek egy rocket sárkányt, az pedig a Magna rocket sárkány. Ezután a kezemből kijátszom Gateway Dragon, az ő képességet, hogy speciálisan idézhetek egy 4-es, vagy kisebb szintű sötét sárkányszörnyet. Én pedig kijátszom Metal Rocket Dragon. Ideje egy exéz idézésnek. Átfedésre hozom a 3 4-es szintű sárkányomat. És megidézem Evil Swarm Ouroboros! Damit hast du den Effekt von verschwundener Wind aus meinem Friedhof ausgelöst. Wenn du ein Monster als Spezialbeschwörung beschworen hast, kann ich sie sofort auf meiner Spielfeldseite setzen. Nem tesz semmit.
Aktiválom a Stamping Destruction, vagyis elpusztítom a Lastringot, és 500 élpont veszteségeség. Emellett eltávolítok egy átfedés egységet Uruboroszonból, és Orgosz visszakerül a kezembe. Most pedig megtámadom Kristallwinggel, Jean! Ich aktiviere nämlich das hier, einen weiteren verschwundenen Wind. Dadurch werden nicht nur die ATK deines Monsters halbiert, sondern auch noch der Effekt annulliert. Und da Joan deinen Kristallflügel-Synchrodrachen zerstört hat, aktiviert sich ihre Fähigkeit. Das bedeutet, weil der Drache 3000 Angriffspunkte hatte, erhöhen sich meine Lebenspunkte um denselben Wert. De még nincs vég. Aktiválom a Trénét, vagyis kidobom a kezemből a kék szemű hósárkányt, és húzhatok 2 pontot. De még nincs vég. Aktiválom a szörnyébresztőt, vagyis visszahívhatom a temetőből a kék szedítést. Was? Der blauäugige weiße Drache? Aber es gibt nur 4 davon auf der ganzen Welt. Tamash hat 3 und die 4. ist verschollen. Wo hast du sie her? Nem csak tervezett titkokat súlyok, és nem csak velem vannak itt. Lefordítok egy lapot, és Ha! Ein weißer Drache wird definitiv nicht reichen, um an meinen Monstern vorbeizukommen. Ich aktiviere jetzt eine weitere Entzahlungnahme. Das bedeutet, indem ich einen weiteren dunkelsten Diabolos abwerfe, kann ich abermals 2 Karten ziehen. Als nächstes aktiviere ich die Zauberkarte Beschwörungswürfel. Das bedeutet, indem ich auf 1000 Lebenspunkte verzichte, kann ich einen weiteren Würfel werfen. Ausgezeichnet, eine 5. Das bedeutet, Orkot der Unbarmherzige kann uns wieder Gesellschaft leisten. Und als nächstes aktiviere ich seinen Effekt. Das bedeutet, ich kann wieder 3 Würfel werfen. Eine 4, eine 6 und eine 5. Das bedeutet, Orgots Angriffsstärke steigt auf 4000 Punkte. Und als nächstes beschwöre ich einen weiteren Sangan. Joan, greif seinen Ouroboros an! Állj! Aktiválom a csapdámat! Storming Mirror Force! Minden mezőlévő lapot visszakerül a papír. Wie erwartet. Dies wird nicht reichen, um dich zu verteidigen, denn ich decke meine Falle auf. Laune des Tyrannen. Indem ich Sangan als Tribut anbiete, bleiben alle Monster auf meiner Spielfeldseite von Falleneffekten unberührt. Dein Ouroboros ist vernichtet und dank Joans Effekt erhalte ich abermals Lebenspunkte in Höhe seiner ATK. Akkor képtelen viszont megállítani. Mi a Boros érkezését. Exakt. Nun kann er sich vom Friedhof spezial beschwören, da Sangan als Tribut angeboten wurde. Komm hervor, dunkler Diabolos, Herr der Höhle. Und da Sangan als Tribut angeboten wurde, kann ich durch seinen Effekt noch einen Stufenfresser von meiner Deck meiner Hand hinzufügen. Akkor teljesen végtelen vagy. Orgot, beseitige seinen weißen Drachen und Diabolos, greif ihn direkt an. Am Ende meines Zuges lege ich noch 2 Karten verdeckt ab. Es ist unmöglich für dich, das Duell zu gewinnen. Engem nem olyan fájmas választás írkó. Húzok! Aktiválom a vezőlapon képességét. Visszahívhatom a temetőből. Metálok, Magmarok, Anet Rocket Dragon. Ich drehe meine Falle um. Metaversum. Sie lässt mich den Spielfeldzauber Höhle der Finsternis von meinem Deck aus aktivieren. Nem vagyok a győzőt a statisztikai. Átfedésbe hozom a 2 4-es szintű sárkányomat. És megidézem Dark Rebellion Exil Dragon! Ich aktiviere eine vernichtende Falle, kraftvoller Virus. Da dein neuer Drache 2000 Verteidigungspunkte hat und dank meines neuen Spielfeldzauberers
kann ich nun deinen Drachen als Tribut anbieten, als wäre er mein eigenes Monster. Jetzt wird jedes Monster auf deiner Spielfeldseite und in deiner Hand mit 1500 Verteidigungspunkten oder mehr sofort zerstört. Das bleibt so lange so, bis zu deiner drittnächsten Endphase. Akkor aktiválom a második skip drop. Vagyis elpusztítom a Nest Rocket Dragont, és húzhatok 2 lapot. Plusz aktiválok egy második Super Squad-ot. A köröm végén pedig kapok egy Magna Rocket Dragont a paklinkból, és egy Torment Rocket mezőlapod miatt védekezőbe. Du hast gut gekämpft, aber es wird Zeit, Schluss zu machen. Mein Zug! Als erstes aktiviere ich Magischer Pflanzer. Indem ich auf meine Laune des Tyrannen verzichte, kann ich 2 Karten aus meinem Deck ziehen. Als nächstes spiele ich dann Kostenverringer. Dadurch kann ich meinen Stufenfresser auf den Friedhof abwerfen und wenn ich das tue, werden die Stufen aller Monster auf meiner Hand bis zum Ende des Spielzuges um 2 Stufen reduziert. Und jetzt aktiviere ich Stufenfressers Effekt aus meinem Friedhof. Indem ich Jones Stufe um 1 reduziere, kann ich Stufenfresser als Spezialbeschwörung von meinem Friedhof aufrufen. Zeit für eine Normalbeschwörung. Ich biete Stufenfresser als Tribut an, um einen alten Freund zu beschwören. Komm hervor, mächtiger, Emmes der Unendliche. Aber das Beste kommt erst noch. Da mein Stufenfresser als Tribut angeboten wurde, kann ich jetzt auch meinen zweiten, dunkelsten Diabolos als Spezialbeschwörung von meinem Friedhof beschwören. An dieser 5-fachen Hürde kommst du nie vorbei. Oh Gott, aktiviere deinen Effekt. Großartig. Durch die Würfelergebnisse steigen seine ATK auf 4100. Und jetzt, Joe, vernichte seinen Metallraketendrachen. Viszont a 2 Super Squad miatt húzhatok 2 lapot a paklinkból. Es geht noch weiter. Los, Emmes, zerstöre seine Spielmarke. Tut mir leid, Fremder, aber deine Reise ist hier und jetzt zu Ende. Diabolos, erledige ihn! Úgy fest a lefordított lapjainkból Was? Aktiválom a csapdámat! Youngin Tuzi! Ezután jön a lény. Aktiválom a Rainbow Black. Vagyis, ha kidobom neki Stamping Destruction, akkor minden szörnyeddel támadnod kell, de minden szörnyed támadása hozzáadódik az életmódhoz. Das nenne ich ein nettes Comeback. Na schön, ich setze 2 Karten verdeckt ab und beende meinen Zug. Én jövök. Húzok. Tudtam, hogy nehéz dolgom lesz veled, Márkó, de nem hagyhatok a bizonyom már. Aktiválom a Soul Charge-ot. 5000 életponttára. Visszahívom. Crystallingon. Clear Hill Dragon. Anest Rocket Dragon. Magna Rocket Dragon. És Global Bound. Halt! Ich aktiviere Grinsegrab-Virus. Indem ich dein Kristallflügel als Tribut anbiete, musst du 6 Karten von deinem Deck auf den Friedhof schicken. Dein Deck ist so gut wie ausgelöscht. Így vagy úgy, de véghező szematot. Aktiválom a kezembe lévő utolsó skip drop. Vagyis elpusztítom Anest Rocket Dragont és a 2 Safi Squaddal együtt összesen 4 lapot. Az 1-es szintű Global Bound és a 4-es szintű Magna Rocket Dragon szimbolizálnak Teaching High Training. Utána a Global Boundot visszahívom a temetőből a képességével, és összeszintrózom az 1-es szintű Anest Rocket Dragon. A 2 szinkrószörű képessége miatt húzhatok 2 lapot. Ezután a köröm végén szetelek 2 és kapok egy tokent a temezőlapot. Mein Zug. Und jetzt? Ebben a körben ne számítson mindenre sürgő. Aktiválom a Twin Pistol, vagyis dobok neki egy lapot, és
elpusztítom az átkozott mezőlapodat, meg a tetelmezet. Meine Karten sind weg. Aktiválom a második csapdámat. Carlos D. Hunter, vagyis visszahívom a temetőről a korábban odamillett Yangin fiat. Itt lép életbe a Yangin csapda második képessége. A te körülben egy szinkronidészhetek egy Yangin szörnyet. Vagyis fiatal, és az egyes szintű token összeszinkrózom, és megidézem Samsarát, Dragon of Rebirth védekezésben. Sehr gut gemacht. Pedig a főmutatványon még csak most jön. Nézd csak! Összeszinkronozom. Formula szint. TV Hyper-Hyper. És Samsarát. És megidézem a 12-es szintű Cosmic Bazar Dragon. Na schön, mach deinen Zug. Zeig mir, was du drauf hast. Húzok. Aktiválom én is Magic Lantern. Elküldöm a telepőre Kolombiának, vagyis húzhatok két lapot. Aktiválom a mezőlapot, mivel 3-mal több lapot van, visszahívhatok 3 Rocket Dragon a telepőre. Visszahívom Magna Rocket Dragon, Anex Rocket Dragon és Metal Rocket Dragon. A két 4-es szintű Rocket Dragon összeít Internet. És lehívom Green Dragon Jim. Most viszont aktiválom a Dragon Smear. Eltávolítok 5 sárkányt a temetőmből, és megidézem az 5 fejlésest. Fünfköpfiger Drache? Most pedig aktiválom a Claw of Hell, vagyis elpusztítom Anex Rocket Dragont és megidézem Black Dragon Sword, amit ráaktiválok Jimre. Jimről pedig leveszek egy materiált, hogy megidézzük a temetőmből egy sárkát, én pedig visszahívom a kék szemű hósárkát. Der weiße Drache und der fünfköpfige Drache? Diese Karten gehören einem Duellant namens Lahey. Sag mir, wie ist dein Name? A nevem Romy. Jó ellenkel voltál már, de most befejezem ezt a vállalat. Aktiválom a Raideket, vagyis minden fölött. Jim, üst ki! Nicht so hastig. Ich aktiviere den Effekt von meiner zuvor auf den Friedhof geschickten elektromagnetischen Schildkröte. Dieses Monster beendet deine Battlephase sofort, ohne Wenn und Aber. Eltávolítom a kör végéig Cosmic Bazárt, és megállom a képességét. Most pedig újra támadok a szörnyeimmel. Vége! An deiner Stelle wäre ich mir da nicht so sicher. Alles, was ich benötige, ist eine Karte, um dich zu erledigen. Und deshalb werfe ich diese Karte hier ab. Göttin der süßen Rache. Wenn ich diese Karte auf den Friedhof schicke, solange ich keine Karte auf dem Feld oder in meiner Hand habe, kann diese Karte alles vernichten, was sich in ihrer Gegenwart befindet. Und wenn ich das getan habe, kann ich ein Monster meiner Wahl als Spezialbeschwörung von meinem Deck aufrufen. Erhebe dich, mächtige Chaosjägerin! Nem baj, a köröm végén visszakapom Cosmic Bazárt, és lefordítok 4 napot. Ha az örökké valóságig kell küzdjök ellened, Spirko, akkor is legyőznek. Wie du willst, aber solange ich hier bin, wirst du die Götterkarten niemals bekommen. Ich ziehe! Denk am besten gar nicht erst daran, den Effekt deines Drachens noch einmal einzusetzen, denn meine Chaosjägerin verhindert dies. Ich aktiviere der Anfang vom Ende. Durch das Verband von 5 Finsternismonstern aus meinem Friedhof kann ich 3 neue Karten ziehen. Bereit? Dann ist es Zeit für den lustigen Teil. Ich aktiviere Boogie-Falle. Indem ich jetzt 2 Karten von meiner Hand auf den Friedhof abwerfe, kann ich eine Fallenkarte von meinem Friedhof auf das Spielfeld setzen. Aktiválom a csapdát, Call of the Hunter. Visszahívom a temetőből Kristallviszont. Da er nun abgeworfen wurde, aktiviert sich der Effekt von meinem Ganashia. Kristallvinkkel megfogom. Die Aktion ändert rein gar nichts.
Ich decke jetzt meine Fallenkarte auf. Ausgleichendes Urteil. Da ich weniger Karten als du kontrolliere, kann ich ganze 4 Karten aus meinem Deck ziehen. Und eine davon ist die Karte Antikes Blatt. Indem ich auf 2000 meiner Lebenspunkte verzichte, kann ich jetzt 2 weitere Karten ziehen. Und als nächstes aktiviere ich dann Rückkehr der Drachenherren, um einen alten Freund zurückzuholen. Diabolos, ich rufe dich vom Friedhof zurück. Und als nächstes mache ich aus Chaosjägerin ein Stufe 6 Monster, damit ich Stufenfresser vom Friedhof wieder auferstehen lassen kann. Zeit für das große Finale. Ich aktiviere Sturmkraft der Monarchen. Jetzt kann ich eins deiner Monster als Tribut anbieten, als wäre es mein eigenes. Und die Karte, die ich jetzt gleich spiele, wird dir glatt die Sprache verschlagen. Ich opfere meinen dunkelsten Diabolos, meinen Stufenfresser und deinen Kristallflügel Synchrodrachen. Und alles, um ihn zu rufen, den allmächtigen Avatar des Bösen. Du dachtest, mit den 3 Götterkarten könntest du einfach umgehen und verschwinden? Nun, jetzt stelle dich einer leibhaftigen. Und jetzt pass gut auf. Die Stärke meiner Kreatur ist immer 100 Punkte höher als die Monster mit den höchsten ATK auf dem Spielfeld. Darüber hinaus verbietet sie dir für 2/4 deiner Spielzüge Zauber- oder Fallenkarten zu aktivieren. Und wenn ich so einen Blick auf dein Deck werfe, würde ich schätzen, dass du nicht mehr so viele Züge hast. Weiter geht's. Da Monster auf meiner Spielfeldseite als Tribut angeboten wurden, kehrt Diabolos abermals durch seinen Deck auf das Spielfeld zurück. Und jetzt opfere ich ihn, um Zielverbesser zu aktivieren. Durch diese Zauberkarte kann ich ein Stufe 8 Monster als Tribut anbieten und dafür nochmal 2 Karten ziehen. Und zuletzt aktiviere ich Gedankengang. Jetzt such dir eine Stufe aus. Mivel úgyis van megszörnyet, akarsz megidézni, azt mondom, eteszi. Fast, Ronny, fast. Das Monster, das ich gezogen habe, ist Stufe 8. Und somit sag Hallo zu meinem Schlussmonster. Der große Jupiter. De hisz annak a lapnak a képessége, Ganz genau. Indem ich noch 2 Karten abwerfe, kann ich deinen kosmischen Blaserdrachen an meinen Jupiter ausrüsten. Das heißt, mein Jupiter erhält die ATK deines Drachen. Und gleichzeitig verstärkt er damit auch die ATK meines Avatars. Weißt du, ich muss zugeben, dass es eine Weile her ist, seit ich mit einem Duellanten wie dir gekämpft habe. Aber die Würfel sind gefallen. Ich muss immer noch die Götterkarten beschützen. Jetzt, meine Monster, erledigt ihn endgültig! Miután Smirkó legyőzött, hazatértem, és arra jutottam, hogy nincs más választásom, mint megpróbálni visszatérni a régi életembe. De mire odaértem, láttam, hogy boldog emberek. Nem akartam a melankóliámmal tönkretenni az életüket. Tudod?
Ám arra nem számítottam, hogy lesz valaki, aki felismer. Lehet? Te vagy az, igaz? Hát... Igen, én vagyok az. Szia, Nóra! Jó látni téged. Hol voltál ilyen sokáig? Üljünk le valahova. Hát, nem hittem volna, hogy én még valaha látlak. Jónak mondod. Eltemettünk, gyászoltunk. És most mégis itt vagy. Hol voltál idáig? A pokolban, Nóra. Vagy egy még rosszabb helyen. Te most már újra közöttünk vagy. A barátaiddal. Kara nagyon boldog lesz. És végre Agatonnak sem lesz többi bűntudata. Nem tehetem, Nóra. Még mindig nem zártam le magamban a múltat. Miért nem? Nem kell többi a párbajozással foglalkozz. Agaton elmondta, hogy Tamásék minden veszélyt elhárítottak. Biztonságban vagy. Éppen ez az, Nóra. Mi van, hogy éppen Tamásék miatt van veszélyben a világ? Valakinek őt is szemmel kell tartania. De nem neked lehel. Hagyd itt ezt az egészet, és gyere velem Franciaországba. Franciaországba? Mit csinálsz te ott? Ami azt illeti, már ott élek 1-2 éve. Jobban illik hozzám. Akkor hogy itt vagy? Agatonék esküvőjére jöttem haza. Mindenki normális életet él. Itt az ideje, hogy te is a régi legyél. Én már sose leszek az, aki voltam, Nóra. Más utat jelölt ki számomra a végzet. Akkor nem tartasz velem? Nem. Ne haragudj. Talán egy nap, de most még nem lehet. Értem. Akkor lassan megyek is. Rendben. Lehet. Sajnálom, hogy a tévecserben hagytalak. Sose hagytál cserben, Nóra. Mindig is te tartod bennem a lelket, Nóra. De még a Nórával való találkozásom után is úgy éreztem, hogy szemmel kell tartsalak. És hát nem volt hiába való. Tudod, ha végignézted volna a bajnokságot, akkor azt is tudnád, hogy megint sikerült legyőznünk Darkness-t. Na de honnan tudtad, hol keres, és hogy sikerült kijátszanod BZ őreit? Egy régi barátod több mint segítőkésznek bizonyult. Ezzel a lappal végre el tudod pusztítani Tamást. Jól figyelj. Csak egyszer mondom el, hogy hol találod. Vagy úgy. Sejtem, ki lehetett. Hallo Agathon. Es ist viel Zeit vergangen seit unserer letzten
Ein Vorfall hat sich ereignet. Hör gut zu. Deine Vergangenheit. Sie holt dich ein. Nézd, én már évek óta abba hagytam a párbajozósdit. Ez volt Lehel utolsó kívánsága. Vertrau mir, ich weiß, was passiert ist. Um ehrlich zu sein, Lehel ist der Grund, warum ich dich kontaktiere. Vor kurzem habe ich mich mit einem recht starken Duellanten duelliert. Sein Name ist Ronin. Nun, ich habe ihn geschlagen. Aber der Punkt ist, dass dieser Typ Lehels blauäugigen weißen Drachen im Duell eingesetzt hat. Lehel poklia elveszett. Amikor az árnyékvilág kapui bezárultak, a kártyái nálad voltak. Másik húsáként kellett, hogy legyen. Es existieren keine weiteren davon. Auf der ganzen Welt gibt es ausschließlich 4 Exemplare und Tamash hat 3 davon. Wer immer dieser Duellant ist, er weiß im Moment auf jeden Fall mehr über Lehel, als wir es im Moment tun. Aber das war noch nicht alles. Es kommt noch mehr. Igen. Tamash Dasein ist in großer Gefahr. Als Darkness vor kurzem die Kontrolle über ihn an sich riss, stahl es die ägyptischen Götterkarten, als ich nicht in der Nähe war, und riss sie an sich. Ronin wollte von mir die ägyptischen Götterkarten gewinnen. Tamásnak vannak barátai, akik meg tudják őt védeni. Ráadásul nem ismerek nála erősebb párbajozót. Mit tudnék én tenni? Aber sie besitzen nicht so ein Deck wie deines. Mint nekem. A Pokémon már legalább fél évtizede nem frissítettem. Schon, aber ich habe nicht von deinem bisherigen Deck geredet, sondern von einem ganz neuen, was bisher noch niemand zuvor gesehen hat. Pass auf. Mit den Karten bekommst du auch gleichzeitig die Position von Tamash. Solltest du einmal Hilfe benötigen, ich bin jederzeit für dich da. Brich auf, Agathon. Denk dran, du tust es für deinen alten Freund Lehel. Kara. Közben jött egy kis plusz meló. El kell utazzam. Te mikor érsz haza? Még egy ideig dolgozom. Nagyon sietsz? Igen, sajnos. Még el akarom érni a legközelebbi vonatot. Nem gond? Hát, ha fontos, akkor fontos. Csak vigyázz magadra. Persze, megígérem. Szeretlek. Én is téged. Várlak haza.
Éreztem, hogy az oroszlán barlangjához fogsz jönni. Bézék hiába keresnek, félrevezetted őket, hogy ide juss. Te itt? Azt hittem, hogy már rég abba hagytad a párbajozást. Így is volt. De személyes üggyé tetted, amikor egy régi barátomat illető kártyát használtál. Szóval Smirkó szólt. Nézd, most nincs időm elmagyarázni, de itt nem én vagyok a rossz fiú. Állj félre! Szóval nem tartod magad rossz embernek, mégis képes lennél lelőni. Sejtettem volna, hogy ezt csak egyféleképpen tudjuk lerendezni. Nem fogom hagyni, hogy bánts Tamást. Bárban! Nem örülök, hogy így alakult, de... Akkor párbaj. Én kezdek. Húzok. Én kezdek. Először is lefordítok egy lapot hátra. Majd pedig megidézem mit van. Mivel egy cyberszörnyet idéztem, speciálisan idézhetem Bootstack-Garden. 2 link mutatót helyezek el. Majd pedig az extra zónámba megidézem Flame adminisztrátort. Szóval új pakliban. És nem is akármilyen. Ha van egy link a pályámon, akkor a mutatójára speciálisan idézhetem a linképre a flyert. Így 3 link mutatót tudok elhelyezni. A temetőbe küld be őket. Megidézem Decode Talker. Te jössz. Én jövök. Húzok. Rendben van. Mivel van egy linklény a pályádon, megidézhetem speciálisan géplény. Képessége pedig működésben lép. Hogy ő a pályán van, egy 4-es vagy kisebb dark típusú szörnyet megidézhetem a közönségét. Szintén speciálisan. És ha még normálban nem idéztem, megidézem Alexandre Dragon. Átfedésbe hozom a 2 4-es szintű sárkányszörnyemet. Így megidézhetem Dark Rebellion Exis Dragon. Alapos paklid van. Látom, nem csak linklényeket használsz benne. Így van. Most pedig el is búcsúszhatsz a szörnyektől. Eltávolítok 2 materiát. Így Dark Rebellion Exis képessége működésben. Lefelezi a szörnyek támadópontját és hozzáadja a sajátjához. Dark Rebellion Exis Dragon. Támadj! Támadj! Ne olyan hevesen. Aktiválom a csapdakártyámat. Mirror Force. Így az összes szörnyet temetőbe kerül. Mi a fene? Mirror Force! Viszont mivel egy rocketsárkány elpusztult, a köröm végén hívhatok a fuckingból egy Unexpected Dragon védőállapotba. Te jössz. Szerencsés lapjárás. Lefordítok egy lapot itt hátra. Majd pedig megidézem Dotscape-ről. Mivel így már 4 link mutatót helyezhetek el, megidézhetem a leghatalmasabb Cyberslane-t. A Topology Bomber Dragon. Mivel Dotscape-er a temetőbe került, képessége az, hogy visszahívhatom a temetőből. Én pedig már is visszahívom és elhelyezem a Bomber Dragon 4. link mutatóját. Vagyis ha egy szörny idéződik a szörnyen valamelyik link mutatójára, automatikusan elpusztít minden szörnyet a főszörny zónában. Ne a sárkányom! Topology Bomber Dragon. Támadás! Húzok! Aktiválom a Soul Charge-ot, vagyis fizetek 4000 életpontot, ezért visszahívhatok 4 lapot a temetőmből védekező állásba. 3-szor egyesítés, 4 indítatót helyezek el. Jelenj meg! Borhello Dragon! Úgy látom, egyenlő az erény. Nem sokára. Borhellót képessége. Körönként egyszer 500-zal csökkenteti egy általam választott szörny támadópontjait. Az a szörny pedig a Topology Bomber Dragon. Mivel ebben a körben nem támadhatok, ezért befejezem a kört.
Viszont a köröm végén, mivel elpusztult egy rocket sárkány, egy másikat hívhatok, én pedig Magna rocket sárkány. Ez hiba volt, Ronin. De majd később meglátod. Mutasd akkor mit. Húzok. Igen. Ez az alap, amire szükségem volt. Eclipse-elt aktiválok. United we stand. Vagyis a Topologic Barrel Dragonom további 800 támadópontot kap. Így 300 támadópontra erősebb, mint a te Borrello Dragonod. Ne felejtsd el, hogy ebben a körben is használhatom a Borrello Dragon képességét. Pontosan tudom. Éppen ezért nem sétálok bele a csapdádba, és a Magna Rocket Dragonodat támadom. Aktiválom Borrello Dragon képességét, viszont a szörnyeknek célzott nem a te sárkányod lesz, hanem az én Magna Rocket sárkány. Aki elpusztul is így működésbe lép a képességet. Vagyis... Micsoda? Ugyanis, hogyha Magna Rocket sárkányt elpusztítja egy Linkling, akkor ő is elpusztíthat egy általam választott szörnyet. Az alap pedig a Topology Bomber Dragonod lesz. Támadj! A fenébe. Ugyanakkor még nincs vége. Aktiválom a lefordított kártyámat. Cyber's Eye Cyclone. Ha eltávolítok a temetőmből egy Linklingt, akkor eltávolíthatok az ellenfelem tér feléről egy legalább ugyanannyi linkmutatóval rendelkező szörnyet is. Ne! Borrello! Most mindkettőnk térfele üres. Azzal a különbséggel, hogy nekem az összes életpontom megvan, még neked mindössze csak 1000 életpontod maradt. Akkor legyen ez a kör, az utolsó. Mivel a körödben elpusztult egy rocket sárkányom, a helyére megidézem Metal Rocket Dragon. Húzom. Kijátszom Honest Rocket Dragont. És mivel van két sárkány típusú lény a pályámon, aktiválhatom a Dragonic Tactics-ot. Tehát mivel van két sárkány a mezőmön, feláldozó őket, megidézhetem a paklinkból a kék szemű hósárkány. Te rohadék, az leheli. Ráadásul épp Tamás adta neki. Minden jogom megvan hozzá. Aktiválom a Dragon's Mirror, vagyis eltávolítva a temetőből 5 darab sárkányt. Megidézhetem a hatalmas 5 sárkányt. Hogy jutottál hozzájuk? Így lehet. Ez lehetetlen. Láttalak eltűnni. A két szörnyem támadó ereje 8000. Éppen elég ahhoz, hogy megnyerjem a párbajt. Egy nap majd megnyerted. Támadás! Tehát ennyi a történet. Akkor nem bízol benne, hogy kordában tudom tartani Darkness-t? Nem. És az az igazság, hogy Darkness töntetett le az egész életemet, és nem hagyhatom, hogy ez mással is megtörténjen. Úgyhogy a világ érdekében egyszer is mindenkorra meg kell hoznunk ezt az áldozatot. És mi lesz akkor, hogyha én győzök és te veszítesz? Azért van nálam ez. Akkor párbaj. Kezdj te! Párba! Rendben, ha te is ilyen elszánt vagy, én sem kezdhetek gyengén. Adj bele mindent, Tamás. Én sem foglak ki mindent. Kijátszom a Melody of the Awakening Dragon, de a kezemből kidobom a Whitestone of Legendet, így az Awakening miatt kapok a kezembe egy Chaos Max Dragont, és egy alternatív hósárkányt, a Storm miatt pedig a kezembe kapom a kék szemű hósárkányt.
Majd varázslatot aktiválok. Lédin, kidobom a kezemből az alternatív pósárkányt, húzhatok 2 lapot. Nagyszerű. Varázslatot aktiválok. Kijátszom a polimerizációt, és összeosztom a 3 pósárkányt a kezemből, és lehozom. Neo, Blue Eyes, Ultimate Dragon. Lenyűgöző kezdés, mint mindig. De ezzel még nem fejeztem be lehet. Játszom a kezemből a Chaos Formot, kivom a temetőből alternatív pósárkányt, és leívom. Chaos Max Dragon! Rendben, akkor jöhetsz. Akkor én jövök. Húzok! Rendben van, Tamás. Éveken át figyeltem a stratégiádat, és mivel most te is kitettél magadért, rajtam a sor, hogy megmutassam, milyen hatalmas szörny van a birtokomban. Na akkor, először is kijátszom a Super Squadot, vagyis ezentúl minden alkalom, amikor egy szörnyeim elpusztulnának, húzhatok egy lapot. Most figyelj, aktiválok 2 Quick Launch nevű varázskártyát, vagyis hívhatok a paklimból a mezőre 2 darab Rocket sárkányt. Most pedig aktiválok egy Terraformingot, vagyis kereshetek egy Bootsektor lancsot a kezembe, amit ki is játszok. Aktiválom a mezőlap képességét, vagyis léphatok a kezemből 2 további Rocket sárkányt hívni. Hiába idéztem meg 4 szörnyet, a hósárkányaim mindegyiknél erősebbek. Külön-külön nem is. De hogyha összelinkelem őket, megalkothatom a leghatalmasabb szörnyet. 4 mutatót voltak el. Összelinkelem a mezőn lévő 4 sárkányomat, és megidézem a leghatalmasabb link sárkány. Borello Dragon! Borello Dragon? Az meg mi? Belépek a csatafázisomba. Borello, célozz meg Neo Blue Eyes-t! Micsoda? De a Neo Blue Eyes erősebb, mint a Borello Dragonod. Várd ki a végét. Aktiválom Borello képességét. Vagyis, hogy a támadás közben kiállul egy szörnyet, akkor a következő köröm elejéig átértem felette az irányítást. Majd a következő standby fézenbe elpusztul. Így úgy a Chaos a saját sárkányot szűzzel. Támadj Neo Blue Eyes Ultimate Dragon! Te vagy! Mivel használta a képességét, Borello nem feltett. Jöhetsz. Húzok! Sajnos ebbe a körben nem tudok mit csinálni, úgyhogy átadom a kört. Nem sokára nem lesz más választásod, mint Darknesshez fordulni. És akkor egyszer és mindenkorra véget vetek a körforgásnak. Húzok! Neo Blue Eyes a köröm elején a temetőbe kerül. Így viszont Borello újra támadhat. Most viszont megidézem Autorocket, akinek a támadó erejét a Fűt spellem 300-zal növeli. Így összesen 4900 sebzés fog érni. Támadás! Rendben, én jövök, húzok! Játszom a Return Dagolorcot, és a temetőből visszaívom a hósárkányomat a pályára. Hósárkány, támad meg a sárkány! Aktiválom Borellód másik képességét, vagyis 500-zal csökkentem a szörnyet támadó erejét. Támad meg! Sebzés, amit elszenvedek, szinte jelentős. És mivel elpusztítottad egy szörnyemet, húzhatok. Még egy. Rendben, te jössz! Mivel csatában elpusztult egy Rocket sárkányon, másokat idézhetek a pályára. Csata. Borello Dragon képességével további 500 támadóponttal gyengítem a szörnyedet, így ezt a kört biztos nem ér. Azt hittem, nehezebb dolgom lesz. Borello Dragon! Támad! Ugyan a hósárkányom elpusztult, de ezt teret enged. A legerősebb hósárkányomnak. Micsoda? Nem létezik. Hiába elemezted eddig a stratégiámat, lehet. Ugyanis ezt a lapot eddig még soha nem játszottam. Ha elpusztult a hósárkányom, és a kezemből le tudom írni Deep Eyes, White Dragon. Használom Deep Eyes első képességét. Minden temetőből sárkányért 600 pontot veszítem, ez összesen 2400. Majd a második képessége. Kiválasztom Neo Blue Eyes temetőből, és megkapja a támadópontját, ez összesen 4500. Viszont a körömnek még nincs vége. Aktiválom a Super Squadot, vagyis elküldök a temetőbe egy Rocket sárkányt, húzhatok helyette 2 másik lapot. Plusz a Super Squad miatt húzhatok még egy harmadikat is. A köröm végén, mivel elpusztult egy Rocket sárkányom, hívhatok még egyet a paklimból. Másik mit érsz az új lapoddal, Tamás? Húzom! Oké, lehet. Búcsúzzol a nagyra becsült sárkányodtól. Deep Eyes,
Pusztítsd el! Állj! Aktiválom Borrelót képességét, és kijelölöm a saját szörnyemet, ami a Metal Rocket Dragon. De hát ennek semmi értelme, nem tanultál semmit 8 év alatt? Metal Rocket Dragon képessége működésbeli. Vagyis, ha egy Link Lane targeteli, akkor elpusztítja magát és elpusztíthat egy szörnyet a tetérfeleten is. Az pedig a fenséges Deep Ice Strike Dragonod lesz. Alábecsülted Deep Ice-t. Ha elpusztul, minden szörnyet eljusz a tetérfel és a temetőbe. Csúnyán elszedtél. Ugyanakkor a Supply Squad miatt megint húzhatok. Kijátszom utolsó lapomat. Szörnyélesztő! Viszont akit visszahozok szörny, az a te Borreló Dragonod. Az én sárkányom. Így van. Jobb lesz, ha nálam lesz. Jöhet. Húzok. Mivel az előző körön végén elpusztult egy rocket sárkány, hívhatok megint egy másik. Ha így folytatod, minden sárkány a temetőbe kerül. Egy olyan kombóval fogom megszabadítani az emberiséget, amit még tőled tanultam. Aktiválom a Dragon's Mirrort. Vagyis, amint te is rámutattál, elég sok sárkány van a temetőmben. Így eltávolítok belőlük 5-öt, és megidézem a hatalmas 5 fejű sárkány. Ha jól számolom, nincs semmi, ami megmenthetne. Úgyhogy Darkness hamarosan a hatalmas. 5 fejű! Pusztítsd el! Állj! Aktiválom Borreló képességét. 500-ra csökkentem a szörnyet támadását, így túlélem. Akkor sem marad semmi a térfeleden, és a következő körben visszahívhatom Borreló Dragont is. 5 fejű, intézd el! Újra itt vagyunk, Tamás. Együttes. Elpusztítjuk ezt a kisegít. És a sárkányában elfoglaljuk a világot. A testem az enyém. Nem! Nem. Nem! Nincs többé hatalmat felettem! Tűnj el! Micsoda? És a Borrelót se pusztult el. Igen, mert elfelkezték egy temetőben lévő lapomról. Kivonom a varázslapomat. Return of the Dragon Lords. Így Borreló nem pusztul el. Így fordult a kocka. Ennek a párbajnak még nincs vége. Most figyelj. Emlékszel még erre a lapra? 8 éve éppen te adtad nekem. Ki hitte volna, hogy egy napon vagy ez fogja megváltani a világot? Eltávolítottam a játékból, hogy megidézzem Malefic Blue Eyes White Dragon. Hiába is állítod át az 5 fejüket. A következő körben lenulláznak. Lássuk a kártyák lelke még veled. Lehel, azzá válsz, amelyen küzdesz, hogy ezen az úton maradsz. Húzok! És éppen emiatt megálltalak, hogy észheztél. Kijátszom a Rirjokut, vagyis a hósárkányú támadását lefelezem, és a támadást odaadom az FGD Dragonnak. Belépek a csataszakaszba. Használom Borreló képességét, átálltam az 5 fő sárkányt az én térfelet. De már kezdem kiismerni a képességét. A második képességét is aktiválom, ezért a hósárkánynak még 500-ra csökkentem a támadását. Így a kettő közötti különbség 5000. Neked pont ennyi elted van. Készen állsz? Hiába tanulmányoztam a könyvet, még mindig képes vagyok. Nem csak, hogy ellenem fordítottad a legerősebb szörnyemet, még Darkness is megnéztem. Jöjjön, aminek jönnie kell. Barát. 5 fejű! Fejezzük be! Támadj! Tamás, jól vagy? Gézé, megtaláltam Ronint. Úristen, máshol küldöm az emberémet. Tarts ki! Ne küld az embereidet, ártalmatlan. Tehát ez egy veszélyes alak! Nem jelent ránk veszélyt. Megyek mindjárt én is. Miért? Nem vagy te rossz ember, Lehel. Az ányvilág rajtad hagyta a nyomát, de van még visszaút. Menj vissza a szeretteidhez. Köszönöm. Köszönöm. Ja, és még valami. Azt hiszem, erre nem vagyok többet méltó. Tartsd meg, Lehel. Ez majd emlékeztet rá, hogy milyen ember vagyok valójában. Remélem egyszer még majd egymás oldalán fogunk küzdeni. Minden jót.
Eljön annak is az ideje, Tamás. Minden jót. Rendben, Lehel. De legközelebb, ha találkozunk, légy szíves, először beszéljük meg, és csak utána próbálj megölni. Úgy lesz. Téged könnyebb volt megtalálni, mint gondoltam, Agaton. Phoenix.